Sziasztok! A lelkitársakat nézzük meg, hogy mi újság velük, mit lehet róluk tudni, mi a kapcsolatukról, hogy vannak ők, mi a helyzet náluk. És ahogy szoktam, így a videó elején elmondom a lelkitársi kapcsolatról az én véleményemet, az én tudásom, az a tapasztalataim alapján. És most tulajdonképpen azzal kezdem, hogy ugye nem csak férfi és nő kapcsolódása lehet lelkitársi kapcsolat, hanem amit szoktam mondani, hogy lehet azonos neműek is, és lehetnek szülő-gyermek viszonyban egymással, barátnők, barátok, munkatársak, szomszédok, olyan valakik, akik segítenek egymásnak, és nem feltétlenül azt jelenti a segítség, hogy jót adnak, hanem bizony nagyon gyakran kemény pofonokat is osztanak számunkra, leginkább ilyen képletesen értelmezve. És amit még lehet tudni, hogy, és talán erről kevesebb szó esik, hogy a lelkitársak hát gyakran karmikus kapcsolatok is. És akkor most itt erről nem nagyon szoktam beszélni, de mi a különbség a karmikus kapcsolat és a lelkitárs között? Tehát a karmikus kapcsolat az, hogy vele már korábban volt valamilyen afférunk, és mondjuk vagy a családban, és akkor ő vele van ilyen rendezetlen számlánk. Ez a lelkitársaktól annyiban különbözhet, hogy nem feltétlenül, a lelkitársi kapcsolat nem feltétlenül karmikus kapcsolat is, mert a lelkitársi kapcsolat akár erre az életre szólhat, csak és kizárólag, és azért jön az életünkbe, hogy egy nehéz szituációt, egy nehéz, megtanulandó leckén átsegítsen. Például, mondok egy ilyen példát, hogy amikor az alázatot megtanulni, akkor például jöhet egy olyan anyós, aki borzalmas, és akkor, tehát úgy mindenbe beleszól, mindent megkritizál, állandóan azt lesi, hogy a menye, a vője mit csinál, és a menny és vő azáltal, hogy ő meg szeretné tartani a családját, ezért ő megtanulja hozzá alkalmazkodni ehhez a állandóan kritizáló anyóshoz, apóshoz, teljesen mindegy. A lényeg az, hogy ez bizony egyfajta tanítás, lelkitársi kapcsolat, és valószínűleg csak erre az egy inkarnációra érkezett, ilyen is lehetséges, de az is lehet, hogy már volt egy korábbi találkozásuk, és akkor hozták létre ezt egymással szemben ezt a szörnyű energiát, és most azért találkoztak, hogy visszaadják, illetve kiegyenlítsék. Tehát amikor ilyen kiegyenlítés céljából jön az életünkbe valaki, akár lelkitárs, akár más, akkor az karmikus kapcsolat, amikor meg csak azért, mert mi egyébként nem igazán tudjuk megtanulni az alázatot például, vagy más ilyen dolgot, akkor jön egy lelkitárs, és kötünk egy lélekszerződést vele, ő a lelki családunk egy tagja, aki hát messze nem ugyanaz, mint aki a Földön van, és akkor ő ebben segít nekünk. Hát bizony van, amikor így. Mert hogy azért, tehát így most így belegondoltok, ami példát hoztam, azért ott, amikor az ember a családját szeretné, a gyerekeit, tehát a párkapcsolatát és a családját megtartani, akkor azért nagyon sok mindenre hajlandó, még a társ szülőjének az elviselésére is, és ezáltal képes lesz megtanulni az alázatot. Talán a legkönnyebb módja ez ennek, és vannak más nehezebbük is. Na, szóval akkor ennyi volt ma a bevezető, ami arról szól, hogy tudjuk már, hogy miről beszélünk, vagyis legalábbis tudjátok, hogy én miről beszélek, mert ugye én azt tapasztalom, hogy ebben elég sok félreértés van, illetve félremagyarázás, ezért tisztázom, hogy nekem ezt jelenti, hogy más-más gondol bele, az ő
ö, meglátása. De akkor megnézzük, hogy ez a lelki-társi kapcsolat, ez most milyen állapotban van, mit lehet róla tudni, hol vannak ők, hogyan vannak ők, az a kapcsolatuk, mit lehet róla tudni. Úgy látom, hogy annak dacára, hogy itt a múltban is történtek már különböző dolgok, és ezek elbizonytalaníthatták őket, mégis látszik az, hogy megvan közöttük a kitartás, sőt, elmélyül a lelki kapcsolódásuk, a lelki, tényleg ez az összhangjuk, igen. Tehát ez így elmélyülőben van, függetlenül attól, hogy mi történik, hogy sok minden nem úgy történik, ahogyan azt tervezik, nem olyan dolgok jönnek létre, ahogyan tervezik, és mégis láthatóan mélyül a kettejük kapcsolata. Na, nézzük az utazást, hogy ez hogyan is valósulhat meg, ez a mélyülés a hétköznapokban. Hogyan valósulhat meg a mélyülés? Hát bizony ez úgy is történhet, hogy olyan rítusokat, szokásokat alakítanak ki, például, hogy oké, akkor minden héten egyszer találkozunk, például barátok esetében, vagy szülőknél, hogy akkor gyakrabban megyünk hozzájuk, vagy hívjuk egymást, és leginkább azért, hogy itt a magányt, a magába fordulást megakadályozzák, illetve hogy ez ne forduljon szomorúságba vagy fájdalomba, tehát ez kifejezetten azért történik itt ez a szokásváltoztatás, és ennek persze az lesz a következménye, hogy ezáltal így mélyül a kapcsolat. Vagyis ugye a lelkitársi kapcsolódásnak még az is a jellegzetessége, hogy ők jól érzik egymás társaságában magukat. Például még akkor is, hogyha az előbb vázolt mintában, vagy példában, az anyóssal is lehet jól érezni magát az embernek, még akkor is, hogyha egyébként egy kellemetlen természete van, mondjuk így. Tehát ettől még attól őt lehet szeretni, mert amúgy ugye annak azért a lelkitársi kapcsolódásnak például az asztrológiában ott van a megfelelő mintázata, tehát hogy a másikkal jól érezzük magunkat, a másik feszültséget kelt bennünk, és ezek itt vannak benne például az asztrológiában, de ezt így érzékeljük is. Sokszor vannak olyan, vagy kérdeztek olyan is, hogy de hát miért van ez a nagyon jó érzés vele kapcsolatban? Azért, mert ő vele egyrészt karmikusan már volt dolga valakinek, másrészt pedig vagy azonos lélekcsaládba tartoznak, és tanítani jönnek egymást, és ez a tanítás, mint mondtam, hát bizony fájdalmakkal is tud járni, lélekfájdalommal, de itt most kifejezetten jó dolgokról beszélnek a lapok. Na, megnézzük még a bírót. És mint mondtam, annak dacára, hogy itt különböző dolgok történtek a múltban, vagy történnek, amik a múltra emlékeztetik őket, hát itt az jön ki erre, hogy bizony a múltbeli tapasztalatok alapján ők elég erős félelem van bennük, legalábbis az egyik őjükben biztos. Ennek lehet oka az, amit a családból hoztak, nagyon gyakran. Nem tudom eleget hangsúlyozni, hogy milyen nagy problémáink vannak a felderítetlen hozott karmáinkból. Ahányszor csinálunk ilyen karmaoldást bárkivel, ilyen hatalmas dolgokra ébredünk rá, hogy miért történnek azok, és hogy ennek milyen gyökerei vannak a múltban az ősöknél. És itt is ez a család, ez nem csak ez életbeli családot jelentheti, hanem például
nagyszülőket, vagy dédszülőket, vagy még régebbi ősöket, akiknél olyan dolgok történnek, például történhet, vagyis eredhet olyan a biztonságérzet hiánya, hogy még az 1700-as években az akkor ért ősök azt tapasztalták meg, hogy jöttek és a háborúban vagy a csatákban a győztes fél elvitte az összes vagyonát, mindenét elvették, kifosztották őket, és onnantól kezdve élt a családban egy olyan mondás, hogy soha nem lehetünk biztosak semmiben, ezért mindig lenni kell készen, hogy ne maradjunk éhen, készen valaminek, raktárban, a spájzban, tehát hogy ilyenekből erednek azok például, hogyha valaki állandóan bespájzol, ezek karmikusan megoldandó feladatok, lezárandók, ezek a bespájzolások, de ebből eredhetnek az a bizonytalanságérzést már megadja ez alaphangnak, és akkor a párkapcsolati bizonytalanság, vagy ha a társ mondjuk nem olyan mennyiségben vásárol mondjuk élelmet, mint ahogy azt én gondolnám, mert az én mintám ezt hozza, akkor innentől kezdve már a párkapcsolati nehézségek egészen odáig visszavezethetők, és ezeket érdemes kideríteni. Na megnézzük, hogy akkor hogyan vélekednek egymásról, és talán már elég is lesz ebből, hogy mi mindent hoznak itt karmikusan is lelkitársilag a kapcsolatok, majd meglátjuk, hogy milyen. Na, szóval a kérdés az, hogy hogyan gondolnak egymásra. Először a férfival jelölt személy hogyan gondol a nő lelkitársára, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, 2 kérek. És a nő hogyan gondol a férfira. Hát a férfinál láthatóan az, hogy ő nem tudja, hányadán állnak, nem tudja, hogy mit kezdjenek egymással, illetve ez a sok szempontból bizonytalannak megélt kapcsolódás, ezt őt rosszul érinti, de nem úgy értve, hogy rosszul érinti, hogy dühös miatta, hanem amiatt dühös, hogy nem érti ezt az egészet, hogy miért történnek velük ezek a dolgok. Nézzük még itt a veszteséget. És a bírót is. Biztos, hogy a kommunikációjuk nincsen összhangban, biztos, hogy azzal kapcsolatosan vannak olyan félrebeszélések, már úgy értve félrebeszélések, hogy elbeszélnek egymás mellett, nem azonos a megtapasztalásuk, ugye például amikor 2 teljesen különböző társadalmi rétegből érkező ember, még hogyha azonos országban nőtt is fel, nem ugyanazt jelenti neki egy-egy szó, mint a másiknak, hogy a jólét például nem ugyanazt jelenti egy szegénységből érkezőnek, mint egy jó módban felnőtt gyereknek. Egészen más a jólét a fogalom. Tehát így értem én itt, hogy ők ilyen módon elbeszélhetnek egymásra mellett, és ezt nehezen éli meg a férfi. És a nőnél meg azt látjuk, hogy a találkozásokkal összefüggésben vannak neki gondolatai, de megnézzük, mit jelent itt ez az utazás. Lehetséges, hogy itt, és a látogatásra is, lehetséges, hogy itt a találkozások megújításával, tehát ott az előbb ugye kijött a szokások, és itt is azt érzékelem, hogy itt azzal összefüggésben, tehát hogy ők hogyan találkoznak, mikor találkoznak, mit csinálnak a találkozásoknál, tehát hogy azok a szokásoknak a megújítása az nagyon nagy változást, nagyon jelentős változást mutat, és az is, hogy azért ennek a megélése az bizony
a múltbeli dolgok miatt elég nehéz, és akkor itt erre itt hajaz, tehát erre utal vissza, amit itt mondtam, hogy itt nagyon különböző lehet az ő hozott mintája, a hozott szokásai, és akkor ez akadályozhatja itt az új közös szokásokat. Mondok erre egy példát, hogyha például a férfi egy olyan családból jön, hogy ahol kizárólag csak a nő főz, és ő azt tanulta meg, hogy a főzés az asszony dolga, míg a nő az pedig úgy képzeli el, hogy akkor, ha találkozunk, akkor főzzünk együtt, csináljunk együtt, takarítsunk együtt, és ebből bizony nagyon-nagyon nagy ellentmondások jöhetnek létre. Ez csak egy példa, de itt szeretne mondjuk a női fél változtatni, eddigi szokásaikon, így mondjuk, és akkor ez így nagyon ütközik a régi dolgokkal. Tehát ezt jelenti itt ebben az esetben a múltnak az akadályozó hatása. Megnézzük, hogy milyen érzésekkel vannak egymás iránt. Itt is kettőt kérnék szépen. Tehát először a férfi hogyan érez a nő iránt. Mit érez a férfi a nő iránt? És a nő a férfi iránt. Hát azt látom, hogy a férfinak ez a női lelkitárs, ez olyan, mintha emlékeztetné őt a valakire a múltjából, vagy legalábbis egy nagyon nagy biztonságérzetet ad neki. Ami abból ered, hogy emlékezteti, tehát hogy valami hasonlóságot vél felfedezni egy múltbeli emléknél is. Például akkor itt visszautalok arra, tehát ha ők már korábban volt dolgok egymással, mármint előző inkarnációban például, tehát hogy karmikus kapcsolatban is állnak, akkor teljesen természetes, hogy emlékezteti a másik személy egyik a másikat, tehát emlékeznek egymásra. Nem tudják, hogy hol és mikor, csak azt érzi, hogy olyan, mintha már láttalak volna, olyan, mintha már ismernénk egymást, és ez abból ered, hogy egy korábbiba. És nem azt jelenti, hogy nekünk ebben az inkarnációban együtt kell élnünk, és akkor mi itten szerelmes pár leszünk, és nekünk, hanem ez azt jelenti, hogy mi már ismerjük egymást, ezért ez a kellemes ismerlek téged érzést tapasztaljuk meg, viszont ha mi az előző inkarnációban például megöltük egymást, akkor itt a másik személynek viszonozni kell azt a fájdalmat, amit az előzőben én kaptam. Tehát, hogy így vissza kell adni, és nem megölni, hanem más módon kell ilyen nehéz fájdalmat okozni, és ezt is jelentheti így. Tehát, hogy fontos, hogy így tisztázzuk ezeket. Na nézzük itt az özvegyasszonyt, hogy mit jelenthet itt, és ezt a házat, igen. Tehát itt kvázi ez azt jelenti, amit elmondtam, hogy itt nagyon azt érzi, hogy mi már ismerjük egymást, és tulajdonképpen lehet az is, hogy fájdalmat okoztunk egymásnak, akár az előző inkarnációban, akár az előző találkozásunk során, és jó lenne ezt megbeszélni, jó lenne itt ezt rendezni, de egyenlőre ezt az érzés, ez így elég bizonytalan benne, azért is, mert hogy olyan, mintha ismerős lenne, de nem tudja, hogy mit kezdjen vele. Tehát ez így sokan lehetnek így. És a női részről pedig azt látjuk, hogy ő nagyon erős lelki köteléket tapasztal, és ez akkor alátámasztja azt, amit itt mondtam. Na nézzük még a hamisságot, hogy ez hogyan nyilvánul meg, ez az erős lelki kötelék, és a lelkészre is nézzük. Hát szeretne, hogy többet találkozzanak, szeretne ebből egy
egy hosszabb távú kapcsolatot létrehozni, vágyik rá, viszont az is látszik, hogy a távolság, ami kettejük között van, illetve itt nem csak a távolság lehet, hanem ez a különbözőség, itt ezt is mondom, tehát bármilyen módon meglévő különbözőség, ezért az elválasztja még őket egymástól, ez látszik jelenleg. Na és akkor megnézzük, hogy mi várható az ő életükben, tehát a lelkitársak élete vagy kapcsolata hogyan alakul a következő 1-2 hétben. Ezt nézzük meg, hogy az hogyan alakul a következő 1-2 hétben. No, hát bármennyire is vágynak egymásra, bármennyire is jól érzik magukat együtt, mégis úgy tűnik, hogy ez a kapcsolat egyelőre nem halad előbbre, nem, legalábbis pozitív értelemben nem. Sok kisebb probléma lehetséges, aminek viszont az a célja, azért van benne, hogy így tisztázzák és úgymond csiszolódjanak egymáshoz ebben a kapcsolatban, és olyan módon csiszolódjanak, amiért ők találkoztak, tehát hogy a feladat, az életfeladat megoldása miatt, nézzük a betegséget. Láthatóan itt nagyon fontos az, hogy itt annak ellenére, hogy fájdalmak vannak, annak ellenére, hogy szomorúságot okoznak egymásnak, mégis legyen dűlőre jussanak egymással, inkább így mondom, a bírót itt most így fordítom, tehát hogy így legyen valamiféle eredmény az instabilitásban, következzen be valamilyen olyan megoldás, ami aztán tovább segíti majd őket a kapcsolatukban, és akkor nézzük még a vágyat, hogy mire vágynak. Lássuk itt, mi az, amire ők vágynak. Hát arra, hogy ez a régóta tartó elkülönülés, távolság közöttük, ami elválasztja őket, az végre megszűnjön, és amit itt mondtam, hogy tehát, hogy itt legyen már valami stabilitás, legyen már valami konkrét a kapcsolatokban, ami az előbb csak a nőnél jelent meg, itt azért már úgy érzem, hogy a másik részről is felmerül igényként. Ez az, amire a következő 1-2 hétben lehet számítani. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek a videót, köszönöm a lájkot, a feliratkozást, a kommenteket is, és ha úgy gondoljátok, hogy valamire kíváncsiak vagytok, még akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget. Ha például ilyen asztrológiai támogatást szeretnétek, mondjuk a születési időpontosítással, vagy egyebekkel, a direkciókkal, primer, illetve szekunder direkcióval, a szolár-lunár képletekkel, és ilyesmivel, annak a hogyan működésével, hogyan lehet használni, számítógép programok különlegességeivel, akkor ez ügyben tudtok keresni. Ennek is megtaláljátok a leírását, és hát bármi olyan, ami ehhez a 2 témához kapcsolódik, szívesen támogatok, vagy segítek. Úgyhogy amíg nem találkozunk, addig viszont mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!